Tisztelt konferencia, tisztelt jelenlévők, engedjék meg, hogy szeretettel üdvözöljem a konferenciát és a kedves meghívott vendégtársaimat ezen a jelentős fórumon, és átadjam az üdvözletét a Debreceni Egyetem, illetve az Orvos és Egészségtudományi Centrum vezetésének. Én nagy örömmel tettem eleget ennek a felkérésnek, időhiányban Ádány professzorasszony és Arag Centrum elnök úr sem tudott ideutazni. Én nem először vagyok itt, és nem is utoljára. Szívesen jöttem mindig Erdélybe, amikor hívtak, előadásokat tartottam, nem csak itt, hanem Kolozsváron, a Bolyai Egyetemen is. Amíg volt orvos-fizikus képzés, magyar nyelvű, sajnos most pénzhiány miatt ott is úgy tűnik, hogy ezt a képzési formát fel fogják adni. A Debreceni Egyetemen és az Orvos-Egészségtudományi Centrumban olyan szakmai közeget, olyan specialitásokat találhat az odalátogató, érdeklődő szakember, kolléga vagy akár medikus, és mi szívesen jövünk előadni olyan témákat, ha hívnak minket, amiket mondjuk debreceni specialitásoknak tekinthetünk, hiszen gondoljuk az Atommagkutató Intézet előadóira az Erdélyi Egyetemen, vagy hát az én szakmám is egy speciális szakma, orvostudományi csúcstechnológiát jelent, molekuláris, in vivo molekuláris biológiát. Komoly szakembergárda tudja ezeket a diagnosztikai feladatokat ellátni. Erdélyben, Romániában nagyon jó helyzetben volt a rendszerváltás előtt a nukleáris medicina. Láthatjuk, hogy mi minden sorvad el a pénzhiány miatt, és hát ami jól megy, és együttműködés segítségével azért megoldható, és hogy azt természetesen meg lehet szervezni, és ebben az egyetemi együttműködést mi nagyon lényegesnek látjuk, hiszen a kardiológia, a szívsebészet helyzete, itt már elhangzott, hogy milyen nagy mértékben fejlődött, hogy megerősödött a szívsebészet, és milyen büszkén emlegetik most már Marosvásárhelyen, és hát ezt olyan nevek is együttműködtek ebben, a marosvásárhelyi korábbi sebész dinasztiák, ugye Péterfi Árpád professzorra gondolok, vagy most Galajda professzorra, akik visszajöttek, segítettek, és nagy szerepük volt abban, azt hiszem nem túlzok ebben, hogy ők itt ezt segítettek megoldani. Mi nagyon szeretnénk, én a saját szakmámban is, hogy menjen előre például az én szakmám, itt legyen nukleáris medicina, legyen önálló tanszék, legyen ebben egy fejlődés, hiszen itt a provincializmus szó is elhangzott. Nyilván egy egyetemet fémjelez az, hogy milyen csúcstechnológiákat, szakmákat és technikákat, diagnosztikai eljárásokat alkalmaz. Én azt az üzenetet tudom továbbítani a Debreceni Egyetem részéről, hogy nyitottak vagyunk és támogatunk minden olyan elképzelést, amit Marosvásárhelyen egyrészt a magyar nyelvű orvosképzést segíti, és nagyon drukkolunk annak, hogy minél önállóbb magyar nyelvű orvosképzés valósuljon meg Marosvásárhelyen, vagy legyen újra egy ilyen önálló orvosképzés. Nyitottak vagyunk hallgatók, rezidensek, speciális gyakorlati szempontú, gyakorlati centrikus képzésére, ha össze lehet hangolni és megvan a lehetőség, mi szívesen fogadnánk akár rezidenseket vagy hallgatókat is olyan szakmákban, amiknek itt nincsenek, meg esetleg még a feltételei, vagy pedig Debrecenben találhatók meg ezek, és érdeklődés van erre, hogy az előbb is említettem. És hát a magyar nyelvhasználat is itt a konferencia programjában fölvetődött, hogy ugye gondok vannak a magyar nyelvhasználattal. Valóban támogatnánk azt, hogy a hozzánk jövő látogató betegek ugye a román nyelvű zárójelentések mellett vagy helyett egyre több, vagy legalábbis találjunk magyar nyelvű zárójelentéseket megfelelő szakkifejezésekkel. Tehát nekünk az imagisztika, mint diagnosztikai kifejezés nem sokat mond, mert nem tudjuk, mi van mögötte. A magyarra lefordítom, azt mondjuk, hogy képalkotó szakma. Na jó, de mit akar? Tehát ez egy kicsit olyan, mintha azt mondom, hogy valaki, hogy előadó művészet. Na jó, de most abban benne van az operaénekes, benne van a bohóc, most melyik tulajdonképpen? Tehát pontos magyar nyelvhasználat természetesen jó lenne, erre ösztönöznék mindenkit, amennyire lehetséges az a gyakorlatban.
És befejezésre azt szeretnénk mondani, hogy ha meghívást kapunk, jövünk, tényleg nem pénzkérdés, próbáljuk támogatni lehetőségeinkhez képest itt a marosvásárhelyi körülményeket és az orvosképzést, a magyar orvosképzést, nekünk sem mindegy, sok orvos dolgozik a Debreceni Egyetemen, itt végzett, közmegelégedésre komoly pozíciókat töltenek be, és azt szeretnénk, hogy a jövőben ez úgy maradjon és kölcsönös legyen, tehát minél magasabb színvonalú képzés, szakemberképzés, magyar nyelvű szakemberképzés legyen Marosvásárhelyen, és hát ehhez kívánunk kitartást, ahogy itt az előttem szólók ezt mondták, kitartást, erőt, és hát megfelelő körülményeket, úgyhogy én továbbiakban hasznos konferenciát kívánok minden jelennek, és köszönöm szépen a szót.